mostani miség 16 órától láthatóan, majd a YouTube-on, hogy példóképpen legyünk részlet a szentmiség, amelyet Bagi Lajos vég édesapa és nagypapa örök boldogságáért ajánlottunk föl, vizsgáljuk meg lelkiismeretünket és lássuk meg bűneinket. Jólom a mindenható Istennek, és ismertek testvéreim, hogy sokszor és sokat védkeztem, gondolattal, szóval, cselekedettel és mulasztással. Én igen nagy végem, kérem egész a boldogságos, mindenhol szentőtelen Szűk Máriát, az összes angyalokat és szenteket, és titeket testvérek, hogy imádkozzatok érettel, Úrunkhoz, Istenünkhöz, irgalmazzon nekünk a mindenható Isten, bocsássa meg bűneinket, és vezessen el az örök életre. Yeah.
Én vagyok az út, az igazság és az élet, senki sem juthat el az Atyához, csak általad. Ezek az evangélium igény. Jézus mondta, ne nyugtalankodjék a szívetek, higgyetek az Istenben és bennem is higgyetek. Atyám házában sok hely van. Járuljunk bizalommal irgalmas Istenünk elé, és kérjük, hallgassa meg könyörgéseinket. Légy Urunk irgalmas bírája, elmondja Lajos szeretőknek, hogy csáld meg minden bűnét, és add meg neki az örökménybéli boldogságot, hallgass meg Urunk. Kérjük, hallgass meg minden. Segíts a bűnösöket a megtérésre, hogy minden ember különösen azokon, akikért már senki sem imádkozik, hallgass meg, Urunk. Óvj meg minket a készületlen haláltól, akkor mindenkor a te szerető utaidon járjunk, hallgass meg, Urunk. Vigasztald meg Istenünk az itt maradottakat, ne engedd, hogy a reménytelenség vegyen erőt rajtunk, hallgass meg, Urunk. Thank you.
Így
és bocsájt meg védkeinket, miképpen mi is megbocsájtunk az ellenünk védkezőknek, és ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, szabadíts meg kérünk, Urunk, minden gonosztól. Adj kegyesebb végét napjainkban, hogy irgalmatból mindenkor bűn és baj nélkül élünk, míg reménykedve várjuk az örök boldogságot és üdvözítőknek, Jézus Krisztusnak dicsőséges, eljöttél, mert